Na, szevasztok srácok, én Skani vagyok, és köszöntelek benneteket egy újabb Pokémon Go videóban, és a mai videó pedig az Evolutionekről fog szólni. Az Evolution egy szójáték Eevee és az Evolution szavakkal, és ha összetesszük ezt a kettőt, akkor Evolution-t fogunk kapni. De mit is jelent ez, és mi köze van ehhez Espeon-nak és Umbreon-nak, ahogy a címben is látszik? Ebben a Pokémon Go epizódban mindenki fog derülni, szóval tartsatok velem. Ugye szerintem azt már mindenki tudja, hogy a generáció 1 Kanto Pokémonok közül Eevee-nek, a barna kis Pokémonnak, három darab evolúciója van. Ez név szerint Flareon, Jolteon és Vaporeon, aki az egyik, ha a nem legerősebb Pokémon a játékban. Vaporeon egyébként tökéletes gym védekezésre, de gym foglalásra is egyaránt. Szóval ajánlom mindenkinek ezt a Pokémont, hogy fejlesztétek, ha még nem tettétek meg. De visszatérve, Eevee-nek nem csak ez a három evolúciója van. A generáció 2-ben 2 új evolúciót fogunk kapni. Név szerint Espeont és Umbreont. Míg Vaporeon víz, Jolteon elektromosság és Flareon tűz típusú Pokémon, addig Espeon fizik típusú Pokémon lesz és Umbreon pedig sötétség típusú Pokémon. Tehát a generáció 2 a Johto Pokémonok játékba jövetelével 2 darab új evolution-t kaptunk, ahogy Espeont és Umbreont, de természetesen ezek mellett még simán tudtok a régi trükkel továbbfejleszteni Flareonnál, Jolteonnál, vagy esetleg Vaporeonnál. De esetleg nem tudná valaki, hogy mi az a régi trükk? Vegyük az alap edzőket. Vaporeonnak, Flareonnak és Jolteonnak is volt egy-egy edzője. Ők név szerint Pyro, Sparky és Rainer. Ha átnevezzük a Pokémonunkat Rainerre, akkor Vaporeont kapunk, ha Sparkyvá nevezzük, akkor Jolteont, és ha az Eevee-t pedig átnevezzük Pyrová, akkor Flareont fogunk kapni, és így birtokba vehető mind a három Pokémon, de ha csak a szerencsében akartok bízni, úgyis természetesen lehetséges ezeket a Pokémonokat továbbfejleszteni. Na most Espeonnál és Umbreonnál egy kicsikét más a helyzet. Ezt a két Pokémont úgy lehet majd tulajdonba venni, hogyha az Eevee-nket nappal és éjszaka folyamán fejlesztjük tovább. Ugye azt mindenki tudja, hogy a Pokémon Go-ban este 7 óra felé körülbelül éjszaka lesz a játékban, ekkor, ha továbbfejlesztetek egy Eevee-t, akkor nagyon nagy valószínűséggel Umbreont fogtok kapni. Viszont ha nappal fejlesztitek tovább, reggel 7 órakor vagy később, akkor valószínűleg Espeont fogtok kapni. Igazából ez az egyszerű trükk arra, hogy mind a két Pokémon meg tudjuk szerezni. Érdekességként mondom, hogy a generáció 4-ben, ha esetleg valaha is hozzáadják ezeket a Pokémonokat a játékhoz, létezik egy Glaceon és egy Leafeon nevű Pokémon. Glaceon jégtípusú, míg Leafeon pedig fűtípusú Pokémon. Valószínűleg őket is majd valamikor a jövőben egy névtrükkel lehet továbbfejleszteni, de nem árulok el semmit, mivel még én sem tudok sok mindent. És ugye Eevee-nek van még egy utolsó 8. evolúciója, ez név szerint Sylveon, aki egy tündér típusú Pokémon. Egyébként srácok, beszéljünk egy kicsit a statokról, amit most éppen itt nézek a számítógépről. Tehát Vaporeonnak lesz még mindig legnagyobb a HP-ja, ami nem meglepő, mivel ő egy nagyon-nagyon erős Pokémon. Viszont védekezés szempontjából Umbreon lesz a legerősebb, ami számomra egy kicsikét meglepő, mivel eddig mindenki Vaporeont használt az összes gymben, de lehetséges, hogy most Umbreon is bekerül a többiek közé. Ugye Flareonnak nagyon jó a támadása, Espeon egy olyan átlag Pokémon lesz egyébként, mint Jolteon, és egyébként a movesetjeik nagyon-nagyon hasonlóak, lesz egy alap, egy másodlagos és egy fő támadás, illetve védekezés moveset. És egyébként még érdekességként mondom, hogy Leafeon, Glaceon és Sylveon között Glaceonnak nagyon király lesz a támadása, viszont Leafeonnak a védekezése még Umbreonnál és Vaporeonnál is jobb lesz. Nem tudom, hogy ezt a játéktervezők és a Niantic így fogják megoldani, ahogy nekem most ez így fel van vázolva, de valószínűleg ez így lesz. Tehát, ahogy mondtam már az elején, srácok, a Johto régióbeli Pokémonok bekerültek a játékba, és tovább tudtok fejleszteni immár 5 fajta Eevee-vé. Szóval srácok, ha tetszett ez a videó az Eevee-ről és az Evolutionekről, akkor dobjatok egy lájkot, és ha szeretnétek több ilyen tutorial típusú videót, akkor pedig iratkozzatok fel az Akció Krónikák csatornájára. Találkozunk a következő Pokémon Go videóban, és szevasztok!